Sziasztok! Sziasztok, Megi vagyok. Ő a húgom, Nagy Bettina, és itt van velünk a Reggel című dalszerzője, Kovács Dániel. Illetve Nagy Gábor, aki készítette a videóklipünket, és most beavattunk titeket pár kulisszatitokba, hogy hogyan is készült ez a klip. A videó különlegessége az lesz, hogy 360 fokban készült, és átadom a szót. Így van, ezért körbe tudtok nézni már most is itt a szobában, illetve lesznek majd olyan jelenetek, ahol a forgatás helyszínein is körbe tudtok navigálni. Ha gépről nézitek ezt a videót, akkor az egérrel tudjátok így húzni jobbra, fel, balra, le, minden irányba. Ha telefonról vagy tabletről, akkor nagyon fontos, hogy nem elég, hogyha csak Facebookról nyitjátok meg ezt a videót, mindenképpen ki kell választani, hogy a YouTube alkalmazásban legyen megtekinthető, mert akkor lesz ez a 360 fokos gömb nézet elérhető. Amit jobb sarokban tudtok felül megtenni, hogyha ezt... Ha van. Az volt a legelső gondolat, hogy Bettikével énekeljem duettben, illetve jött az ötlet, hogy akkor csináljunk hozzá egy klippet, ami arra fog szólni, hogy mi reggelente szivatjuk egymást. A másik pedig igen ez, hogy a zenekar valahol pizsamában, egy köztéren vagy egy aluljáróban egy reggel az embereket picit mosolyra csalva, vagy az egész térnek hangulatát feldobva zenéjen ott, és igazából az már csak így egy ilyen habatortán, hogy ezt a kettőt végül is, ezt a két szálat sikerült valahogy így összehoznunk, vagy így összekötnünk azáltal, hogy ugye Bettit behúzza a Brigyavárosba. Nekem jó érzés volt pizsamában ott flangálni. Kényelmes volt a pizsama. Kényelmes volt a pizsama, igen. Meg nekem így nekem egyáltalán nem volt kellemetlen, hogy nekem ott pizsama. Sőt, én nagyon élveztem, hogy így nem veszük komolyan magunkat, hogy így saját magunkon is nevettünk. Összetörték álmomat, ha esténként rágondolok, előtörnek a démonok, félve hajtom le a fejem. Kivittük a hangfalat, és beraktuk a párna alá. De látszódjon a képet. Látszódjon. És akkor arra énekeltünk. Szinkronban legyen ugye a videó és a hang, de egyébként ebben az volt a vicces, hogy ugye egy ilyen kis bluetoothos hangszórót vittünk, és nem volt annyira hangos. Mondjuk a bőgőnek, az akusztikus gitárnak, a kahonnak, meg ugye a lányoknak is azért akusztikusan is volt hangja, a zongorán kívül, tehát mindennek. És amúgy tök jó hangulat volt, meg szerintem az emberek tök jól fogadták. Jó, az a téren volt az első olyan alkalom, hogy be kellett húznod végül is a matracot. És hogy mennyire volt ez így nehéz kihívás? A kihívás az volt benne, hogy Bettike nagyon nehéz. Nem, vagy én vagyok túl gyenge, nem tudom, de egyébként a végére eléggé elsupadt a kezem. Nekem egyáltalán nem volt fura, mert igazából engem húztak pizsamába. Szóval szerintem inkább azt nézték, aki húz, mert szerintem azt hitték, hogy én tényleg alszak. Próbáltam arra koncentrálni, hogy Briginek minél könnyebb legyen húzni. És ezt hogy csináltad? Hát, Úgy felemelkedtél? Hát úgy próbáltam, hogy nem teljesen így ránézkedni ahhoz. És mi volt végül is a trükk, hogy sikerült megcsinálni azt a felhúzós jelenetet az ágyról? Hogy ugye egyből berántottad ugye Bettit a helyre, és akkor elkezdtétek a táncot. Mi volt ennek a trükkje? Ezt megbeszéltük előre, hogy melyik lábbaddal ugrasz, még azt is megbeszéltük egyébként. Meg hogy mennyi időnk van, szóval hogy ezt azért párszor felvettük, hogy kijöjjön az, hogy mire már ugrik, addigra ugye kezdődik az utolsó refrén. És akkor tulajdonképpen a közös részek, a zenélős részek után elindultunk egyesével először Gáborral, a nagybőgősünkkel, lementünk a metróba,
Ugye az is vicces volt, mert oda ugye nyilván nem csapatos túl mentünk, de például én lementem segíteni, és hát erre nem volt kapacitás, hogy akkor most ott öltözzek vissza, ezért én is pizsamába mentem, holott ugye nekem szerepem nem volt, csak inkább instruálni, meg segíteni próbáltam, és akkor ott is azért úgy furán néztek, hogy mit keresünk itt. Az volt a legviccesebb, mikor megérkeztünk az utcazennélésről, és mikor megálltunk a ház előtt, akkor ott volt egy kecske az ajtóban. És ha már ott volt, gondoltuk, legyen ő is benne. Na, ez egy nagyon jó tér neked, nem? Itt a kaja. És ugye az volt az első jelenet, amit gyorsan fel kellett venni. Próbáltam így beszélni hozzá, hogy szia bájos, ilyenek. Hát, ha így felismeri a hangomat, és utána így jobban követ engem, hogy bejöjjünk a szobába. De hát igazából nem nagyon a hangomra figyelt, hanem a kajára. És nekem egyébként abban szerintem az volt a legnehezebb feladat, hogy mikor jön be a kecske, akkor tudod, hogy kopog a kis fotája, és természetesen hallottam mindent, hogy jönnek be, és hogy közelednek, és hogy azt ne nevessem el. Most, hogy így visszanézem a videókat, így nem tűnik annyira durvának így a szivatás, már mint olyan vicces, de abban a pillanatban én úgy képzeltem el, hogy ez ilyen több gonoszsága, hogy... Amikor így beszéltünk róla, ugye? Igen. Amikor Nem tervezgettük. fogom megcsinálni. Nem akartam. Hát szegény, megissza a földet. Betike, nem vagyok jó. Jó, de akkor is. És ugye ott van az a bizonyos nyitó jelenet, mikor Betikét leöntöm tejjel, és én azt hittem, hogy azt annyira nem lehet elbaltázni, hogy valakit fejbe öntesz 3 liter tejjel, de mégis el lehet, mert én hát így mellé öntöttem konkrétan az első próbálkozásnál. Engem egyáltalán nem zavartam úgy, hogy most így újra fel kell venni, mert igazából Brig is egy kicsit ilyen szomorú volt, hogy így félrement, és így ezzel meg akartam nyugtatni, hogy de nincsen semmi baj, tényleg, vegyük fel újra, kibírom, pedig nem volt valami, hogy feküdne a tejbe, de hát utána már 3 perc múlva mehettem fürdeni, szóval. Hála Istennek nagyon jó visszajelzéseket kaptunk, sok levél érkezett, hogy ez a dal lesz az ébresztő órája, illetve hogy szebbé tettük ezzel a napját, vagy a reggelét, szóval ezért nem megérte. És nagyon-nagyon örülünk, hogy ilyen jól fogadták, tényleg.